Grillus Vilmos meséje, a kis vízcsepp. Mélyen a föld alatt, ahova már semmi fény el nem ér, ott élt a kis vízcsepp. Talán egy barlangító vagy vízzel telt üreg lehetett a lakóhelye, maga se tudta pontosan, hiszen nem látott a sötétben. De az biztos, hogy kellemes meleg volt odalent, igaz, kicsit unalmasan telt az élet, soha nem történt semmi. Ám egy nap valami titokzatos, föld alatti áramlatba kerülhetett a kis vízcsepp, mert arra ébredt, hogy mozog, sodródik a többi vízcseppel együtt. Mi történik? Hova megyünk? Kérdezgette őket izgatottan, de senki se tudta a választ. Váratlanul világosság tűnt fel a távolban. A kis vízcsepp egyre gyorsabban sodródott a fényes folt felé, és egyszer csak hopp, kibukkant a föld alól. Lehet, hogy erről meséltek az öreg vízcseppek, gondolta, ahogy káprázó szemmel körülnézett. Lehet, hogy ez volna a forrás? De nem maradt sok ideje bámészkodni. Alig budjant ki a földből, már is magával ragadta az ár, és csobogva futott le a domboldalon. Forrás voltam, patak lettem, gondolta, és nagyon büszke volt magára. Egy erdő közepén folyt a patak. Páfrányok hajoltak fölé, korhat fatörzsek dőltek keresztbe rajta. Egy kanyar után egy tisztáson lelassult a vízsodra, őzek legelésztek a magas fűben, egyikük épp ivott a patakból. A kis vízcsepp alig tudta kikerülni. Hű, ez a szörnyeteg majdnem lenyelt. Ezt megúsztam, és gyorsan lezúdult egy kis vízesésen. Nem sokára a völgybe ért. Innen is, onnan is patakok futottak le a hegyről, egyesültek, és folyóként hömpölyögtek tovább. Patak voltam, folyó lettem, gondolta a kis vízcsepp, és nagyon büszke volt magára. Kiránduló gyerekek játszottak a vízparton, egyikük papírhajót hajtogatott, és pont a kis vízcsepp hátára tette. Jó utat, kis hajó, kiáltott utána. A kis vízcsepp szívesen cipelte egy darabig a hajócskát, de amikor elfáradt, kibújt alóla. Vigye más is egy kicsit. A folyócskában már halakkal is találkozott. Péreg, domolykók, pisztrángok úsztak el mellette, és egy falu határában kacsák, libák fürödtek a vízben. Ám egyszer csak megtorpant a rohanás, egy gát állta az útjukat. Vízimalom! Mire kimondta volna már, át is csúszott a mohos malomkerék alatt, de közben egy kicsit lökött is rajta. Lustán fordult a kerék, és azt nyikorogta. Köszönöm! Szívesen csobbant a kis vízcsepp, és fürgén tovasurrant. A folyó egyre szélesebb lett. Már csónakokat, hajókat hordott a hátán, hidak íveltek át fölötte. Kövezett partján emberek üldögéltek, beszélgettek, napoztak. Egy férfi a parton autót mosott. A piszkos vizet egyenesen a folyóba öntötte, majdnem a kis vízcsepp nyakába. Fúj, micsoda szemtelenség, miért nem a saját fejére önti otthon a fürdőkádba, miért az enyémre? Háborgott a vízcsepp, és gyorsan odébb állt, de még sokáig érezte az olaj és a mosószer szagát. Még jó, hogy nem lett szennyvíz belőlem, de szomorú életem lenne. A folyó egyre lassabb és szélesebb lett, a kis vízcsepp már alig látta a partokat. És egy nap, ahogy egy hullám tarajáról körülkémlelt, tényleg nem látott mást, csak a végtelen vizet. Na hát, mennyi vízcsepp! Azt hitte, mennyi nincs is a világon, tátotta el a száját, de mikor becsukta, jé, hiszen én sós vagyok. Mi történt velem? Beteg lettem? A tenger sós, nem tudta, te kis buta, mondta a szomszédja. De tudtam, nyögte ki a kis vízcsepp magában, meg azt gondolta, pukkadj meg, te felfuvalkodott hólyag. Ám hirtelen annyi minden történt vele, hogy elfelejtette a mérgét. Hatalmas hajók húztak el mellette, delfinek, bálnák bőrén csúszkált, sirályok repkedtek felette, ha a mélybe süllyedt, különös halak tátogtak körülötte, ha felszínre emelkedett, óriás hullámok ringatták, dobálták. Ilyen jól még soha életemben nem szórakoztam, nevetgélt a kis vízcsepp, folyó voltam,
tenger lettem, gondolta, és nagyon büszke volt magára. Aztán elcsitultak a hullámok, kisütött a nap. A kis vízcsepp elszundított a tenger felszínén ringatózva. Arra ébredt, hogy nagyon melege van, és úgy éreztem, mintha ezer apró darabra akarna szétszakadni. Lehet, hogy napszúrást kaptam? Nem képzelődött. Tényleg apró darabokra szakadt. Egymás után váltak le róla az apró páraszemek, s végül az egész vízcsepp elpárolgott. A szellő felkapta a párát, és felröpítette az égbe. Fent a páraszemek megint összekapaszkodtak, és ott lebegtek a magasban. Hiszen ez még a tengernél is nagyszerűbb. Repülök, tenger voltam, felhő lettem, gondolta a kis vízcsepp. Jól megkapaszkodott a felhőben, és ha ez egyáltalán lehetséges, még büszkébb volt magára, mint addig. Fentről messzire ellátott. Látta a tengert, a partot, a várost, a kanyargó folyót és az erdő borította távoli hegyeket. Kis repülőgép húzott el fölöttes, egyszer csak nyitott ajtajából egy ember ugrott ki. Széttárt karokkal gyorsan zuhant lefelé. A kis vízcsepp utána kapott, de hiába. Az ember átesett a felhőn, és egyszer csak hatalmas, színes kupola ejtőernyő nyílt ki a feje felett. Puhán letette őt a földre. Hű, a mindenit, nézett utána a kis vízcsepp. Milyen érzés lehet így zuhanni lefelé? Nem sokára megtudta a választ. Erős szél támadt, űzte, hajtotta, szaggatta a felhőt. Egyre hidegebb lett. Mindjárt megfagyok, diterekte a kis vízcsepp. Úgy vacogott, hogy már kapaszkodni se bírt, kicsúszott dermedt kezéből a felhő széle, s ő zuhant lefelé. Megint esik, zúgolódtak a földön az emberek. Megint esik, örvendeztek a növények. A kis vízcsepp meg csak zuhant, de aztán egy falevél lefékezte, egy fűszál meg elkapta. Végig folyt a fűszálon, és a szára mentén beszivárgott a földbe. Köszönöm, fűszál, szólt vissza. Nem vagy szomjas? De nagyon, válaszolt a fűszál, és a gyökere egy kicsit ivott a vízcseppből. Egy giliszta igyekezett mellette a felszínre. Ezek a nyavajás vízcseppek, morgolódott, teljesen eláztatják a járataimat. A vízcsepp meg csak kényelmesen szivárgott lefelé, ám egyszer csak sötét mélység nyílt meg alatta. Ma már eleget zuhantam, nem akarok még egyszer leesni, kiáltotta. Kétségbe esetten kapaszkodott az utolsó rögbe, de hiába. A nyomában szivárgó vízcsepp kicsit meglökte, s ő lepottyant. Egyenesen egy sötét, föld alatti barlang, langyos vizébe. Hiszen itthon vagyok. Otthonosan elhelyezkedett a sötétben a többi vízcsepp között, és váratlan elszundított. Álmában újra végigélte kalandos utazását, volt forrás, patak, folyó, tenger, felhő és eső. Mindenütt jó, de legjobb otthon. Sóhajtotta elégedetten, amikor felébredt. De mindjárt utána arra gondolt a kis vízcsepp, hogy hát, ha egyszer megint érte jön majd ez a titokzatos föld alatti áramlat.